Domonkos István. Der springt noch auf. Nos, költészet, egyedül maradtunk. Nem ezt akartuk. A napon ülünk, és egymásra vicsorítunk. Számítók voltunk mindketten. Ki pécéztél, mert szükséged volt rám, élned kellett. Üstökön ragadtalak. Jármű kellett, mert azt hittem, valahol várnak rám. Konyhakéssé váltál a kezemben. Embereket ígértél, és most köveket zúdítasz rám. Koponyám egyetlen kék csomó, az idegágak lassan leszakadoznak bennem, éretlen termésük a céltalan gyűlölet nyálkájába taposva. Fatsza már voltam. Idióta lótetű. Elindultunk. És azt mondtad, íme a barackfa. Szép. Erőszakold meg. Tedd magadévá. Nyomj be neki! És én megtettem, költészet. Jajgattam közben, és te azt mondtad, ez a gyönyör. Azt mondtad, íme a búzatábla, nyomj be neki is, mert szebb, mint a tenger, táplál. Porzott a határ, a levegő hasábokra szakadt fölöttem, nyöszörögtem, és te azt mondtad, ez a gyönyör. Azt mondtad, íme az ürgelyük, szebb a kútnál, mert életet rejteget. Tágíts egyet rajta. És mikor félájultan hasra feküdtem, azt kiáltottad, avanti, avanti, nicht hinauslehnen, ecco la dolce vita, emlékszel, költészet? Azt mondtad, íme a csatorna, az akác, a távoli házak, megtettem úgy a távolból, a villanykarók, a símpárak, kövek, vakontúrások, hangyabolyok, nyulak, verebek, még akkor sem kezdtem el kétkedni benned, mikor egy vörös parókás holtam maradt a kezemben. Felét fordultam könnyes szemekkel, de te azt kiáltottad, ecco la dolce vita. Igen, költészet. Az éjszakának is neki rugaszkodtál, a gomolygó párafellegeknek, fényfoltoknak, költészet. S most? Mit tettél elében? 2 kiló rozsdás szöget, egy kalapácsot, s egy üres tyúkketrecet. Lényemmel etettelek, költészet, s gírhesebb vagy a kiszácsi lónál, melyet bámulva egyszer egy pillanatra elfeledtelek. Koncentráttal foglak etetni, költészet, kilakoltatlak magamból, a puha vérdíványokról a ketrecbe, meghizlallak, költészet. Látod, ez lett a vége. Pedig te vagy a megmondhatója, hogy még a tyúkszarban is csak téged láttalak. A gyomromban lesz a sírod, költészet. Csúnyán elbántunk egymással. Ez elmúlt 10 év alatt te szöges drót vagy, én meg az üres telek. Konzervdobozok másznak felém, lyukas lábasok, használt kötszerek. S mikor esténként magamba pislantok, az elmeszesedett erek mentén látom, gilisztáim menekülnek. Szidoloztalak, költészet. Rovarírtó szerekkel védtelek, permeteztelek.
Emlékszel, költészet? Azt mondtad, anya. Emlékszel, költészet? Azt mondtad, lány. Azt mondtad, apa. Emlékszel, költészet? Azt mondtad, testvér, család, otthon, leves. Emlékszel, költészet? Azt mondtad, hitves, gyerek. Azt mondtad, haza. Emlékszel, költészet? Azt mondtad, haladás, tudás, kozmosz. Azt mondtad, barát. Emlékszel, költészet? Halt, költészet.